ország területét tekintve, népességét és értékét, jövedelmét, az emberek munkáját illetően, úgy általában a világ viszonylatában a 90. hely körül van. Magyarország rangsora és helyzete a világban a 90. hely körül mozog. Az egyéb teljesítményeket illetően, az olimpiai, sport, tehetség és hasonlókat Magyarország a 9. helyen van. Magyarország világviszonylatban a 9. helyen van. Ez nagyon rangos pozíció. Magyarország a 9. hely körül mozog. A bűnös asszony példázatánál maradva, az egész történetnek a lényege az, hogy az is bűnös, aki a követ vetné rá. Tehát nem teheti. Ezáltal a tudósok, vagy az ateisták, vagy a hitetlen emberek, a professzorok is ugyanolyan rosszak, mint azok, akik a vallás nevében egyébként, mint emberek, rosszak. És azért ez elég nagy kátyú, mint gondolat és logikai menet. Tehát pont az, amit szeretnénk elérni, kivédeni, hogy na, végre kapják meg a magukét a csúnya vallásosak, hát az se jön össze, mert pontosan a nem vallásosak sem vethetik rá a követ, mert ők is rosszak. Alapvetően. Tehát a vallásosakra nem dobhatnak követ a hitetlenek azzal, hogy nekik igazuk van, ha a bibliai, újszövetségi, jézusi példázatnál és történetnél maradunk, annak éppen ez a mondani valója. Tehát aki nem tudja, hogy ez a mondani való, és hivatkozik erre a történetre úgy, hogy szeretne belőle erényt kovácsolni a saját gondolatmenetének, akkor ez most nem jön össze. Úgy tűnik, úgy tűnik, hogy a magyar vezetés most már réges-régóta, évtizedek óta, sőt, talán egy évszázada is egyszerűen nem tesz semmit annak érdekében, hogy Magyarország helyzete javuljon. Hiába nincs egy normális futballcsapatunk, nincsen hajógyárunk, cukorgyárunk, semmi nincs, és mintha a magyar politika és a vezetés azon mesterkedne, azon iparkodna leginkább, hogy ne is legyen. Annak egyébként, hogy mi sok más tekintetben mennyire tehetséges nép vagyunk, meg kellene látszania a politikai életünkön. Jó lenne, ha látszódna a belpolitikánkon, azon a társadalmi berendezkedésen, amit a mindennapjainkban ebben az országban élünk.